Üdvözöllek! Ebben a videóban megismerkedünk egy vektortérre jellemző mennyiségnek, amit dimenziónak fogunk nevezni. Minden egyes dimenzió egy-egy vektortérre az egy arra vektorteret jellemző mennyiség. Fizikában az ilyeneket invariáns mennyiségeknek szokták nevezni, és ezek nagyon fontos jellemzők. Vegyünk egy vektorteret. Korábban mondtuk, hogy bizonyítás nélkül, hogy van bázis. Azt is mondtuk, hogy nagyon sokféle bázis van, rengeteg. De van az összes bázisban egy nagyon fontos közös tulajdonság. Az elemszámuk, pontosabban a számosságuk. Ha van egy vektorterem, akkor bármely két bázisnak azonos az elemszáma, a számossága. És ez nem csak véges, hanem végtelen elemszám esetén is igaz. Ezt a közös mennyiséget jelölhetjük úgy, hogy dim V. Tehát a V vektor tér bázisa, dimenziója. Bázisának az elemszáma, rendszáma. Korábban már ugye láttuk, hogy van egy standard bázis a számmenesek között, itt van. Tehát egyes többéljen nulla. Standard bázisok nyilván kiérdemelték, hogy miért hívják őket úgy, majd ezeket fogjuk használni. Itt van egy másik standard bázis, ugye erről is volt szó, hogy a legfeljebb m-et fokú polinomok vektorterében az Z-hatványok azok egy bázist alkotnak, tehát a vektortér dimenziója m plusz 1. Korábban szerepelt egy feladat, ahol emlékezetem szerint R3-ban meg volt adva 4 darab szám 3-as. És azt kellett bizonyítani, hogy azok nem lineárisan függetlenek. Ezt annak idején számolással meg lehetett volna oldani. Akkor már jeleztem, hogy később lesz olyan tétel, amire hivatkozunk, akkor számolás nélkül is ezt be lehet látni. Nézzük, hogy miért. Ha van egy vektorterem, tehát ami mondjuk háromdimenziós, és abban volna 4 darab lineárisan független vektor, akkor ugye mondtuk, hogy lineárisan független vektorrendszert lehet egyre jobban bővíteni úgy, még végül elérkezünk egy olyan állapothoz, amelyik már egyúttal generátorrendszer is lesz, azaz egy bázis kapunk. Na de ha onnan indulunk, hogy 4 lineáris független vektorunk van, akkor az azt jelenteni, hogy egy olyan bázis kapnák, aminek az elemszáma nagyobb egyenlő, mint 4. Ami nem lehet, mert az R3 háromdimenziós. Ugye a standard bázisból könnyű igazolni, az tényleg egy bázis, és akkor már következik, hogy bármely bázis is három elemű. Tehát ilyen egyszerűen ezt meg lehet gondolni. Véges dimenzióban könnyű belátni, de végtelen dimenzióban is igaz. Tehát, hogyha van egy vektorterem, és abban egy alterem, akkor az altér dimenziója az nem lehet nagyobb. Kisebb egyenlő, mint az egész tér dimenziója. Végtelen dimenziós terek esetén előfordulhat az, hogy az U az egy valódi altere a V-nek, de a dimenziójuk megegyezik. Mind a kettő végtelen, és megegyezik. Tehát itt körülbelül egy olyan analógiát tudnék mondani. Veszük a összes egész számot, hány van végtelen sok. Veszük a pozitív egészeket, hány van végtelen sok. És a pozitív egészek azok valódi részhalmaza az összes egész számnak. Úgyhogy végtelen dimenziónál vigyázni kell.
Van itt egy érdekes példa, hogyha a szám három, a legfeljebb harmadfokú polinomok, tehát ugye az mikből áll? 1, x, x négyzet, x köb generálja. Ezek vannak benne. Ha ennek egy olyan alterét veszünk, olyan polinomokat veszünk, amelyeknek a deriváltja az 5-ben nulla, akkor ez a három polinom, vektor, ez ennek az altérnek bázisa lesz. Miért? Kicsit szokatlan a feladat, de érdemes megbarátkozni vele. Ez miért igaz? Ugye ezt a tulajdonságot kell ellenőriznünk a lineáris függetlenséghez. Azt kell belátnunk, hogy ha ez igaz, minden valós x-re, akkor az A, B, C az nulla. Még egyszer hangsúlyozom, olyan polinomokat nézünk, amelyeknek a deriváltja az 5-ben nulla. Az első részét könnyű meggondolni, hogyha ezt kifejtjük, akkor egy harmadfokú polinomot kapunk, amiben a legmagasabb fokú tag x köb, hát, tehát ez egy valódi harmadfokú polinom, ha a C nem nulla. Tehát harmadfokú polinomnak csak legfeljebb, vagy hát algebra alatételből következik, hogy pontosan három gyöke van, tehát akkor a C nulla. Akkor ez itt eltűnik. Hasonlóan a B is nulla, az A is. Tehát egyre azt láttuk be, hogy ez a három polinom, illetve vektor, ez lineárisan független. Miért lesz bázis az U-ban? Hát egyrészt ez a három polinóm, ez benne van az U-ban. Konstans deriváltja 5-ben, az nulla. Ez deriválom 5-ben, kettes oda előre jön, nulla, hármas oda jön, x minusz 5 négyzet, ennek is a deriváltja az 5-ben nulla. Tehát ez ideig mit láttunk be? Hogy az 1 x minusz 5 négyzet, x minusz 5 köb, ez lineárisan független, és mind a három benne van az U-ban. Tehát akkor ebből már következik, hogy az U dimenziója az legalább 3. Legalább 3. Azt is tudjuk, hogy legfeljebb 4. Legfeljebb 4. Hát nagyobb nem lehet, hiszen a legfeljebb harmadfokú polinomok tere az négy dimenziós. Három már van. Három már van. Tehát négynél nem lehet több. Lássuk be, hogy nem lehet négy. Miért nem lehet? Azt kell belátnunk, hogy bármely ide tartozó polinom felírható ezen három lineáris polinóm lineáris kombinációjaként. Ez az U altér, ez nem tartalmazza az x minusz 5 polinomot. Az hiányzik belőle. Hiszen ha azt deriválom, akkor egyet kapok, és az 5-ben nem nulla. Nem tartalmazhatja. Tehát, ha az U négydimenziós lenne, az már akkor azt jelenteni, hogy tartalmazná az x minusz 5-öt is. Tehát az U dimenziója pontosan 3. Másrészt találtunk 3 lineárisan független polinomot. Akkor készen vagyunk, akkor az lesz a bázis. Pontosabban az egy bázis a sok lehetőség közül. Ezt a gondolatmenetet ezt sokszor fel lehet használni, tehát apró pénzre lehet váltani számolásoknál. Tehát az, hogy maximális lineárisan független vektorrendszer, illetve minimális generátorrendszer, illetve ezeknek az elemszáma, a számossága, az pont meg kell, hogy egyezzen a dimenzióval. És ha ismerünk egy dimenziót,
valahonnan az, hogy azért, mert a standardet már ismerjük, akkor előről az újról meg tudjuk mondani, hogy hogy viselkedik. Összefoglalva. Illetve hát még összefoglalás, igen, jó. Összefoglalva. Tehát a dimenzió az egy invariáns mennyiség, ez nem más, mint a különböző bázisok közös elemszáma, közös számossága, ami lehet véges is, és végtelen is. Nézzük meg akkor az első feladatot, ezen el lehet gondolkozni, tehát ha a U és a V, tehát úgy van, hogy az U az altér a V-ben, tehát vektorterek, a V véges dimenziós, és megegyezik a dimenzió, akkor az U megegyezik a V-vel. Ugye ez, amit az előbb mondtam, hogy ez végtelen dimenzió esetén nem feltétlenül van így. Egy végtelen dimenziós altér is lehet, végtelen dimenziós, egy valódi altér. Véges dimenzióban ez ugye nem történhet meg. Következő, amit érdekes elgondolkozni, ez a 12. feladat. R9-ben van 2 ötdimenziós altér. Be kell látni, hogy a metszetük nem csak a null vektor. Ugye R9 9-dimenziós, próbáljunk meg elképzelni 2 ötdimenziósat. Persze ezt még gyakorolni kell. Összefoglalva. A dimenzió az egy invariáns mennyiség, minden dimenzió egyértelműen jellemez egy vektorteret. Tulajdonképpen azt is lehet mondani lineáris algebra keretein belül, hogyha a nagy F, tehát amilyen, ahonnan veszünk a skalárokat, tehát ami fölött nézzük a vektortereket. Tehát hogyha van 2 ilyen vektortér, melyiknek azonos a dimenziója, akkor tulajdonképpen lineáris algebrai szemszögből nem tudjuk őket megkülönböztetni. Ugyanaz, csak más szövegkörnyezetben. Tehát, vehetjük a számennesek vektorterét. Tehát vegyük a szám hármasok vektorterét. Vegyük a legfeljebb másodfokú polinomok vektorterét. Mind a kettőben van standard bázis, amit hát meg tudunk feleltetni egymásnak. Ugye a szám hármasoknál mondjuk vegyük azt, hogy 1-0-0, ennek megfeleltetjük az 1 polinomot. Vegyük a 0-1-0 szám 3-as, ennek megfeleltetjük az x polinomot. Vegyük a 0-0-1 szám 3-as, ennek megfeleltetjük az x négyzet polinomot. És ha ezt a megfeleltetést végrehajtjuk, akkor tulajdonképpen ugyanúgy tudunk dolgozni az egyik vektortérben, mint a másikban. Hogy ez most itt pontosan mit is jelent ez a megfeleltetés, erről fogunk majd alaposabb vizsgálatot folytatni, ez lesz a következő nagy téma.